Sziasztok! Én Melissa vagyok. A könyv címe Irány a Velencei tó. Írta Csapódi Kinga. Szereplők, három gyerek, szüleik, állataik, egy kutya, egy macska. Azért ezt a könyvet választottam, mert júniusban osztálykiránduláson voltunk a Velencei tónál. Nagyon sok látnivaló van a környéken, és nagyon jól éreztük magunkat. Tóbiás a kutya meséli el, hogy a három gyerekes család a Velencei tóhoz megy nyaralni. Összepakolnak, elindulnak. Útközben sokat beszélgettek, például arról is, hogy a Velencei tónak nagyon meleg a vize. Európa egyik legmelegebb tava. 26-28 fokos. Megérkeztek. Mindenkinek nagyon tetszik a szállás. Gyerekek aznap sokat voltak a játszóházban. Másnap strandra mentek, ahol a szülők pihentek, a gyerekek pedig a homokban játszottak. Harmadik nap bicikli túrára mentek a Velencei tó körül. Gárdonyba megnézték a várat, Dinnyésen a várparkot. Ez nagyon tetszett nekik. Egy férfi elmesélte, hogy 35 vár található a parkba. Negyedik nap hajóra szálltak. A Pákozdi arborétumba mentek, hogy fákat, bokrokat, virágokat néztek. Szúnyog szigeten finom halat ettek a halászcsárdában. Ötödik nap arra ébredtek, hogy esik az eső. Székesfehérvárra mentek. Azért hívják Fehérvárnak, mert fehér kövekből építették a királyi palotát. Mentek a romkertbe, 36 királyunkat koronázták itt meg. Borivárat is megnézték. 40 nyáron át készült, 7 tornya van a várnak. Hatodik nap mentek a régészeti parkba. Ez egy szabadtéri múzeum, programok segítségével bemutatják, hogyan éltek a rómaiak. Ezen a napon volt a kisebbik kislány szülinapja. Annyit volt a vízben, és annyit csúszdázott, amennyit csak akart. Mentem gyerekdiszkóba, azt mondta a kislány, ez volt a legszuperebb szülinapja. Hetedik nap kenutúrára mentek. Kaptak mentőmellényt, míg eveztek, nagyon sok mindent megtudtak a tó élő világáról. 300 madárfaj él errefelé. Sajnálták, hogy véget ért a túra. Ez a nyaralás utolsó estéje volt. Sokat beszélgettek, megbeszélték, hogy nem sokára visszajönnek. Ezt a könyvet mindenkinek ajánlom, mert nagyon sok mindent lehet megtudni a Velencei tó környékéről és magáról a tóról. Nagyon szépen köszönöm!